Szeretnénk segítséget kérni a hallgatóktól, mert hát kezünkbe került egy cikk, és erről szeretnénk beszélni, de meg kell keresnünk a jó szót, ahogy nekem mindig a magyar tanárom mondta, hogy mondd a jó szót. Óriási volt, soha senki nem tudta a jó szót, ez mindig mindenki egyes kapott. Ugye van az a bizonyos férfi nemi szerv. Ugye, hát az egy bizonyos, nagyon sok. Az a bizonyos, melyikre gondolsz? A sok közül. Hát azon belül azért lehetne tagolni tulajdonképpen. És erre keresünk mi egy olyan szót, amit a hallgatók elküldenek nekünk, hogy a következő cikket ennek szellemében tudjuk felolvasni. Szóval egy szinonimát keresünk arra, a csúnya szóra, mert hogy a cikkben ez van, és akkor gyorsan mindenhol áthúzom, és beírom. Nehogy esetleg véletlenül kimondjuk, és aztán feketét kelljen sugároznunk. Itt az elmúlt egy hétben, vagy a következő egy hétben el kell hallgatnunk egy percre esetleg. Úristen. Hatalmas csapás lenne. Na, szóval, hogy mi legyen ez a szó? Írják a furuját. A furúja? A furúja az a baj, hogy az magára a tevékenységre szokott volt utalni, ugye? Hímtag? Az meg olyan hivatalos. Hát ez meg az olyan hivatalos. Pöpi. Csapat. Pöpi. Az aranyos. A pöpit azért fölírom, a pöpi helyes. És írt fel mellé a bizsút is. Az nagyon jó. A bizsú. Hát az miért? Ki hívja bizsúnak? És írt fel mellé a Robit. Ja nem, Robi az az aláírás. Jancsit írt a Robi. Jancsi? Igen. Van még generális, meg dákócska. Huncutka, kuki. Generális. Kukac. Valaki túl sokat képzel róla. Megvan zuzafejű. Zuzafejű. Legyen zuzafejű. Na. Mi az? Mi történt? Hogy a Maja a Pöpinek hívja az autóját. Ujjajajajaj. A kisvöröst. Én nem szeretném, ha ilyen pöpim lenne. Hát mint jó, amilyen a Maja autója. Nagy, kicsi, vörös. Ez tipikus húspöpi. Rövid és Van nagyon testes. Van a vérpöpi. Van a vérpöpi, meg van a húspöpi. A vérpöpi, ami kicsiből nagyon nagy pöpi lesz, a húspöpi, ami meg már nem nő olyan nagyot, mert az már alapjában is húspöpi. Szoktatok járkálni ilyen bizsuboltokba? Sűrűn válogatok az apróságok között. Hogyne. Szóval akkor legyen az zuzafejű. A zuzafejűzés a legújabb divat a munkahelyen. Ez a játék egy mindenki által űzhető, könnyű játékszabályokkal rendelkező és nagy közösség formáló erővel bíró játék, amely egyre népszerűbb a magyarországi munkahelyeken, legyen szó multinacionális vállalatokról, kis- és középvállalkozásokról, vagy a közszféráról. Attila nyilatkozik, aki egy nagy multinál dolgozza, ő így jellemzi az zuzafejűzés lényegét. Az egy olyan játék, amelyben a cél, hogy nemi szervünket a munkanap során észrevétlenül minél több tárgyhoz vagy emberhez odaérjünk. Ez az egész alapja, innentől kezdve a játék rengeteg változatosságot kínál. Számít ugyanis, hogy a ruha alatt lévő vagy csupasz zuzafejünkkel tesszük ezt, hogy hány ember előtt csináljuk, illetve hogy kihez érintjük hozzá. Ezektől függ ugyanis a játék pontértéke. A zuzafejűvel végrehajtott akció 4-szer annyi pontot ér, ha csupasz, mint ha ruha alatt tartó zuzafejűvel csináljuk. Nem könnyű mindig bejelentesíteni. Azt mondja, hogy a pontszám felszorzódik, ha a dolog meztelen, ha férfi kollégát érintesz meg, az csak dupla pontnak számít, ha a nőköz dörgölőzöl, az sokkal több. Egy játszma alatt 15 perced van arra, hogy minél több mindenkihez odaérintsd, a bíró pedig figyel és számolja az eredményt. Ez nagyon súlyos. A bíró figyel, számolja az eredményt, mondja Attila, aki egyébként csak a legfontosabb dolgokat mesélt el, majd utána a bírók összegzik a pontokat. Attila elmeséli, hogy már egy kollégája a múltkor például bement, és a vezetőire mind a 8 főnöküknek bevitt egy találatot a csupasz zuzafejűvel, ugyan kirúgták, de nyert 250 korsó sört. Egy darabig el van belőle. Lesz mostanában all staff meeting. Jó, bátor vagy, akkor most kezdjük el egyébként. Tehát azt mondjuk, hogy mi vagyunk a bírák a Balázsra, te indulsz a játékon, megnevezheted itt csendesen, hogy a többiek ne hallják, hogy ki a célszemély. Tehát, hogy férfit vagy nőt akarsz meg zuzafejűzni, illetve, hogy ő kívül van a zuzafejű, de vagy élettelen tárgyat nem lehet? Élettelen, mindenhez hozzá lehet érinteni. Tehát ez a zuzafejűzés lényege. De hát az, hogy most kicsapod az asztalra, hát az... De nem, Feri, nem kell kicsapni. Kicsit tovább gondoltad ezt a játékot. Ja, én azt hittem, hogy csak így. És ráadásul az asztalra, hát... Figyeljetek, néhány munkahelyen már az országban már mindent szava. Már mindent lehet. Néhány munkahelyen már azt csinálják, hogy külön rendkívüli felmondásokként rögzítik, ha valaki ezt a játékot játsza és rajta kapják. Kirúgásra még nem került sor, de valaki már például egy bögre reményében a vezérigazgató hátához nyomta oda. Nem, mit csinál? Olyan alacsony volt a vezérigazgató, vagy ült? Egyszerűen csak ült, és bögrét akart szerezni. Rendőrségi nyomozók nem is... tárgyaltok véletlenül a jövőről mostanában?
Játszok Zúza fejű játék. Egy tárgyalásra. Nem egyszerű követni a szabályokat. Nyilatkozik munkapszichológus is a szabályokról. Azt mondja, hogy egyszerűek a szabályok, csoportélményt és sok izgalmat ad, és növeli a dolgozók kreativitását, ezáltal a munkateljesítmény is javul. Jobb, mint bármelyik csapatépítő tréning. Na, ki szokott nálunk mindent kipróbálni? Maja. De hát ő nem játszhat. Most pont azon gondolkoztam, hogy az például jó módszer, ha azt mondom Majának, hogy Maja lefolyott az SMS gépem, és oda mennék megnézni a tiédet. Abszolút. Tehát, hogy, és akkor közben be tudok vinni egy találatot. Odamész Majához, ugye az egészből nem is ismeri a játékszabályokat, és akkor azt mondja, hogy megnézed az SMS gépet, 10 pont. Nem tudom, miről van szó. Tessék? Nem tudom. Tényleg nem? Addig jó. Akkor oda megyek, Addig jó, Maja. Addig jó. Addig jó. Ne akart, hogy találatokat vigyünk be most. Ne akart, hogy megszórjunk. Gyerekek, én szívesen bíráskodom ebbe a játékba, komolyan. Azt gondoltuk, hogy ezt vállalod. Tehát, hogy én arra jó vagy. Tessék, én számolom a pontokat. Hát tudod, milyen nehéz bámulni két Zúza fejűt, ahogy mindenhova odaérítik? Ne legyél már ilyen puha, most tényleg a fehér gallérosok közé állsz. Gyere velünk Zúza pör. Zúza fejű. Zúza fejűzni. Maja, te játszol velünk ilyet? Bocsánat, nem tudom, miről Akkor van csak szó. mondd, hogy leszel-e bíró. Én leszek. Igen. Na, a bírók már megvan. Az előbb még te akartál lenni. De én már nem, ha te leszel a bíró, akkor mi hárman beszállunk ebbe Jó, a játékba. oké. Jó? Jó, Neked csak szuper. bíráskodni kell, és Jó. pontokat számolni. Jó. Jó? Jó. Tudod, hogy mi alapján számoljuk a pontokat? Azt se tudom, miről van szó. Jó, De semmi ugye, mert a baj. Maja híreket szerkeszthet, hát ő most esett be. Itt már írják a hallgatók, hogy beosztástól is függjön a pontrendszer. Hogy mennyi Tehát pontot ér? Hát a Egy jogos. igazgató az, mit tudom én. Nálad van a... Jani, egy pont. Egy pont. Na jó van, Jó, megvan. egy pont, oké. Nekem nem nyomtatták ki, csak azért. De Egy mi, pontja van. mi, a, Tessék? mi a játék lényege? Hogy kiveszel a másiktól Pultot papírt? érintettem. vagy mi? Igen, hogy Tessék, ki kiveszel a másiktól papírt. Azaz. Figyelj, Maja, mondd el a híreket, utána elmondjuk, hogy miben kell bíráskodnod. Jó. Jó, de ígérd meg, hogy leszel bíró. Megígérem, mennyi? Mi mennyi? Mennyit fizetünk? Igen. Vagy bíró Kapsz leszel... 3 ingyen találatot. Tehát vagy bíró leszel, vagy beszállsz. Így van. Vagy bíró leszel, vagy epicentrum. Most, és azt is ki kell találnunk, hogy a nők hogy tudnak ebbe beszállni, mert ez Hát egy sehogy. igazságtalan dolog, hogy a férfiak megint tudnak valamit játszani. Felcsatolhatóval. Maja hangja, hogy megbicsaklott a hírek alatt, amikor bevittünk egy találatot. Nem, azt kell, hogy mondjam, tényleg büszke vagyok mindenkire, mindannyiunkra, úri emberek voltunk. Tehát a Maja nem tudta, hogy mi ez a Éltünk játék. vissza a helyzetünkkel. Nem éltünk vissza a helyzettel, nem vittünk be neki találatot, sokkal inkább felmentünk az első emeletre, és mindenkinek, akinek tudtunk, és aki ott volt, 100 találatot vittünk be. Nem, a Maja nem kapott. Jó, picit izgultam, hogy elmentél mögöttem a kefiredért. Láttam, hogy elhajoltál. Mondom, atya úristen. Úristen, ne állj át mögé, most kicsit mindenki izgul. Felhő túl Várjál, nyomta. nem volt a molnázó, és tök közel állt hozzám. Az egy Én szerintem koncentráltam közben a kommentekre. Ennyi. Hagytad, hogy bevigyen egy találatot. Ráadásul mesztelen Zúza fejűvel. Hát így 4 pont. Ezt Majd mi lecsekoltátok? Hát mi bíráskodtunk. Mert hogy ő is benne van a játékban. Kicsit szerencsésnek érzem magam, hogy nem én lettem a bíró. Azt mondja, hogy be kell kenni a pöpi fejét varázstintával, ami csak neonfényben látszik, vagy ebben a kék UV-fényben, és mindenkinek legyen saját jele, mint Zorrónak. Tényleg. Ja tényleg, hogy valahova elrejted. Igen. És akkor a végén a nap végén lehet találatokat számolni. Kapjanak lehetőséget, tehát Ne nők csak is. célterületként. Ne csak áldozatok legyenek, hát az egy igazságtalan Itt dolog. nincs igazi áldozat szerintem. Hát itt kicsit mindenki áldozat. Jaj, nem, ez sport, érted? Ez én azt gondolom, hogy ez a Kubertini eszmének a továbbvitele, és abszolút egy ilyen 2009-es lenyomata. Nagyon szimpatikus számomra ez a dolog. Tehát te már, ahogy hallom, mondjuk a londoni olimpiára már ezt így tolnád is, hogy ki tud minél több találatot Hát bevinni? így van. Indulna is. Ja, De, indulná. Hát mondjuk a londoni talán szerintem korai, de lehetne ott már azért bemutató sportág. Simán. Picit félek, hogy mikor jelenik majd meg benne a doping, meg milyen formában. Zoha viszont már érdeklődik a szabályok iránt. Együttes találátnál hogy lenne a pontozás? Nem lehet együttes találatot Hát, bevinni. dehogy nem. Akkor nincsen. Akkor úgy lenne szerintem, mint a párbajtőrbe. Igen, és írják azt is, hogy a szerszámmal lehetne blokkolni is a támadást.
Van egy hang a Maja, aki mindig önmérsékletre szólít fel bennünket. Kíváncsiak, hogy mi a véleménye erről egyébként, erről a játékról. Tehát mit gondol rólunk férfiakról? Mert most már tudod, hogy miről van szó, Maja? Igen, elmondták kint a lányok, és azt gondolom, hogy ennél mélyebbre nem lehet süllyedni. Úgy a legalján ez a vagyunk vége. még. Tehát ez az alja. Tehát ez még annál is durvább, hogy elvitték a vizet. Hogy nincs többé vízünk. Igen. Tehát azt gondolod, hogy ez nem szabad ilyet játszani egy munkahelyen, vagy ez... Hát először is szeretném megkérdezni, hogy kinek van erre ideje, mert nekem konkrétan, tehát nem, hogy erre semmire nincs időm, nem, hogy figyelgessem, hogy kihez mikor érek hozzá, meg hogy hozzám mikor érnek. Akkor te egy nagyon A jó másik alanya vagy ennek a Egy játéknak. remek alany vagy, Maja. Tehát, hogy Maja, van egy rossz hírem, egy hete játsszuk. szerinted miért mentem mindig oda újságér mögéd? Tényleg, de várjál, de te nem csak egy hete jársz oda. Jó, egy kicsit, jó, én régebb ott játszom. Tehát mindig ott vagyok És újságér. egyébként marha megalázó, hát az, hogy egy kollégádhoz hogyan érintett hozzá a nemi szervedet, de arra amúgy, de ez annyira primkó, hogy nem, tehát De látod, beszélni milyen jól nem tudok róla. milyen jól szórakozol rajta? Nem ezen röhögök még Ja, egy na tegnapi poénra röhögök. De ez kicsit vicces, szóval, hogy persze valaki nagyon prűd, azt mondja, úristen, ez szörnyű, meg hová De tart ez a nem világ. is van prűdség, hanem jó, Maja, hát mondjuk... vedd ki magad abból a szerepből, hogy neked visszük be a találatokat. És állj át a másik Így van. oldalra, hogy most bíra vagy. És akkor itt mi megbeszéljük, hogy akkor a Jani, vagy a Balázs, vagy én elindulunk egy Nem találatért. lehetek bíró, mert nem, tehát én nem tudom látni, ugyan látok valamit, de az néha csal. Tehát én honnan tudjam, hogy valóban hozzáére, vagy csak úgy tűnik. Maja, ha mi beviszünk egy találatot, Az azt olyan. látni Azt fogod. tudni fogod. Ott, azt hidd el, hogy ez... Érted? Megrecsen a lengőbordát, béli. Befelé zúz, kifelé szakít. Igen, tehát azt hidd el, Akkor ha hogy... lehet választanom, akkor Balázs, jó? Tehát csak te, hármójuk közül. Miért? Miben reménykedsz? Hát, te vagy a legjobb pasi. Igen? Bereménykedsz. Ha már választanom Hát, kell. köszönjük. Jó, és ugyanolyan primitív lettem, mint ti. Nem, megyek köszönjük. Ennyi. Nem, Én saját ezért magamtól is csalogattalak be finoman, és 6 elhatárolódok. perc alatt begyúrtalak téged. Nem. Nincsen egyébként Nem. ezzel semmi gondja, és hogyha esetleg korán mennénk el, és nem találkoznak a Fülöp Attival, mondd meg neki, hogy még nincs vége a bajnokságnak. Hiába vezet orposszal. Ne gyertek közel hozzám, és nincs több újság holnaptól. Jó, nem. Majd ide készítem neked az asztalodra, ha még lesz. Jó, majd beküldöm érte az úzafejümet. És fölül óvatosan a válladra, és elkéri az Csak újságot. megjelenik. Szia, add ide az újságot. Viszem a gazdámnak. Vigyázz maga mögöttem!